Nagyon durván fognak beavatkozni külföldről a magyar választási folyamatba, annak kampányába és annak reménybeli kimenetelébe, állítja Szijjártó Péter, aki azt is elárulta, hogy keményen elmondta álláspontját a Magyarországon szolgálatot teljesítő nagyköveteknek is. Balázs Péterrel beszélgetünk. Volt külügyminiszterrel, akitől már velem szemben jó estét kívánok, köszöntöm nálunk. Újságíró kollégákkal itt hagytuk egyébként az imént abba, hogy újból és újból felvetődik, többször felvetődik, hogy beleavatkoznak a választásba külföldről. Önt is kérdeztem már egyébként erről nem is olyan nagyon régen. Most megint egy erős mondat Szijjártó Péter külügyminiszterről, őtől. Ön volt külügyminiszterként, hogyan értékeli ezeket a mondatokat? Hát nem egy győztes stratégia. Tehát ha az ember azt hallja éppen most a legutóbbi napokban a külügyminisztertől, hogy ő sérelmezi az EBSZ választási megfigyelők jelenlétét, vagy kollektíve letolja a nagyköveteket és rendre utasítja őket, hát egy leendő győztes nem így szokott beszélni. Ezek olyan érvek, amelyek talán egy várható vereséget próbálnak előre indokolni, úgyhogy semmiképpen nem. Mennyire szokványos ez a nézőknek tényleg csak, hogy ugye a nagyköveteknek úgy fogalmazott, hogy nagyon keményen megmondta, konkrétan azt mondta, egy nagykövetnek, meg egy nagykövetségi alkalmazottnak itt Budapesten az nem dolga, hogy platformokat alakítson, aztán járkáljon a szavazó körökbe, meg elmondja a véleményét arról, hogy szerinte itt mi hogy jó, meg hogy nem jó, de hát ő világosan megmondta, hogy nem kell itt találgatni, osztályvezető helyettesi szintig fog bejutni a magyar államigazgatásba az a nagykövet, aki beavatkozik a magyar választási folyamatban. No, ez tehát, mit jelent ez egyáltalán? Mit tehet, és mit nem tehet egy diplomata? Ezt nagyon régóta nemzetközi egyezmények nagyon pontosan szabályozzák. Ugye van a híres bécsi egyezmény, amiben benne vannak a diplomaták feladatai, mozgástere, kiváltságai, mentességei és a többiek. Minden megengedett módon tájékozódhat a diplomata. Azért van ott, azért él az adott országban, hogy ott ugyanazt a levegőt szívja, mint a magyarok, megismerje az országot, és pontosan tájékoztassa a küldő országát erről. Az, hogy ilyen rendreutasítás elhangzott, hát ha az ember visszagondol, talán Ceausescu féle Romániában volt ez divat, meg hajdan a Szovjetunióban, Kínában pedig ilyen diplomata karanténekbe tartották a diplomatákat, nem is nagyon érintkezhettek a lakossággal. De ez mi az, hogy platformokat alakítson? Tehát mire... Nem tudom pontosan, hogy mire vonatkozik, hogy miféle platformokat, de az, hogy szabadon mozogjon, hogy bárhova betekinthessen, hogy beszélhessen a magyar állampolgárokkal. Hát ez a dolga, ezért van itt, és akinek nincs rejtegetni valója, titkolni valója, az azt mondja, hogy menjenek, nézzék meg, jelentsék haza, keltsék jó hírünket. Mert... Hogyan tudna beavatkozni egy nagy sehogyan. Ez szamárság, szóval a magyar választásokat a választók döntik el, ők fognak majd x-elni. A választók gondolkodását persze hamis hírekkel, propagandával, sok mindennel lehet befolyásolni, ugye zsák krumplival is bizonyos szegénységkifok alatt, de az, hogy egy diplomata hogyan tudná befolyásolni, ennek nincs semmi alapja. No, térjünk, hát van még több témánk. Szerdán döntött az Európai Bíróság a jogállamisági mechanizmussal kapcsolatban, hogy elutasította a magyar és a lengyel keresetet. A kormány azt mondja, hogy ez egy politikai döntés volt, ez egy nyomásgyakorlás Brüsszel és most már a bíróság részéről is, mert hogy beszállt ebbe az Európai Bíróság, és egyértelműen a gyermekvédelmi törvény miatt van ez az egész. Ön mit mond? Ki fordult ehhez a bírósághoz? A magyar kormány és a lengyel kormány. Ha ők úgy gondolták volna, úgy tudták volna, hogy itt politikai döntések születnek, akkor nyilván nem küldik oda ezt a keresetet. Ez volt az utolsó szalmaszál, amivel kapaszkodtak, mert 27 ország közül 25 támogatta ennek a feltételességi mechanizmusnak a bevezetését. Ketten próbálták megvétózni, lemondtak a vétóról végső soron, ugye a lengyel és a magyar kormány, és akkor időhúzás céljából, meg talán egy ilyen utolsó arcmentés ürügyén azt mondták, hogy mondja ki a bíróság, hogy ezt lehet-e csinálni az Európai Uniós jog alapján. És most 16-án megszületett a válasz, hogy persze, hogy lehet.
ezzel véget ér tulajdonképpen egy rendszer. Tehát az a rendszer, amely az EU-s pénzek eltérítéséből pénzzel egy szinte hűbéri rendszert, és táplál egy EU ellenes propagandát. Megunta az EU, nagyon lassan esett le a tantusz, nagyon lassan jöttek rá, de végül is megszületett ez a döntés, tehát itt egy új korszak kezdődik. Egy dolgot megkérném, hogy tegyen tisztába, hogyha tisztába tudja tenni. Korábban, amikor ellenzéki képviselőkkel beszélgettem, Cseh Katalinnal vagy Donát Annával erről a jogállamisági mechanizmusról, akkor azt mondták, hogy mindenféle jogállamisági vagy elleni lépés miatt lehet majd ezt alkalmazni, akkor is, hogyha nem érint uniós pénzeket. Ma viszont azt olvasom a bizottság igazságügyi biztosától, Didier Reynolds-tól, hogy idézem őt, a bírósági ítélet világosan rögzítette, hogy a jogállamisági eljárást csak olyan ügyekben lehet kezdeményezni, amelyben kellően szoros kapcsolatot tud kimutatni a bizottság a jogállamiság sérülése és az EU pénzügyi érdekeinek sérülése között, és a lépéseknek arányban kell lennie ennek a sérülésnek a mértékével. Ezért ki kell egészíteni ezt a mechanizmust, ki kell igazítani ezt a mechanizmust. Ez mit jelent? Tehát például a médiatanácsban lévő fideszes túlsúly, a bíróság, az ügyészségek sorolhatnám, ugye nem érintenek uniós pénzt, uniós költségvetési pénzeket, akkor ezekben az ügyekben nem lehet alkalmazni? Ez a mechanizmus egyértelműen az uniós pénzek felhasználásának a védelmére született. Tehát semmi másról nem szól, mint arról, hogy az uniós pénzek átlátható módon, elszámoltatható módon nyomon követhetőek legyenek, ezért sincs semmi köze, az égvilágon semmi köze az úgynevezett gyermekvédelmi törvényhez, ez egy teljesen más témakör. Arról szól, hogy az unió céljainak megfelelően olyan mechanizmusok keretében költsék el az uniós pénzt, adó eurókat, amelyek idejönnek, hogy az látható legyen, ha tévútra megy, akkor korrigálható legyen, és hogy pontosan milyen dolgokról van szó, az tulajdonképpen már egy tavaly novemberi levélből megismerhettük, mert előzetesen az Európai Bizottság már küldött egy levelet tele kérdésekkel. 16, ez az a 16 kérdés. Ez a 16 kérdés, amire aztán egy 53 oldalas magyar nyelvű választ küldött be a kormány, és akkor ebben, hát annak idején elég sokat beszéltek róla, hogy mi van pontosan a balatoni ingatlanfejlesztésekkel, mi van a földárverésekkel, ki a 10 legnagyobb haszonélvezője az agrártámogatásoknak, mi van a Budapest Airport részvényeivel, hogyan működnek azok a közbeszerzések, ahol csak egy ajánlat fut be. Az elmúlt 5 év csalásai közül, földerített csalásai közül hány esetben történt a visszafizetés, az Országos Bírósági Hivatal elnökének miért ilyen széles a jogköre, a legfőbb ügyész, ezek mind a pénzekkel kapcsolatosak. Tehát ezek várnak válaszra. Mit mondan az ellenzék? Azt mondja, hogy ha nyer a Fidesz, akkor ez a pénz, akkor ezt elbukta Magyarország és a magyar emberek. Ön ezzel egyetérte, hogyha mondjuk nyer a Fidesz, és nem az ellenzék nyer, akkor elbukja ezeket a pénzeket? Megengedi ezt majd a kormány magának? Ebben a mechanizmusban egyetlen szó sincs arról, hogy milyen politikai párt nyer vagy nem nyer, hogy ki kormányoz. Ugye Brüsszelből nézve, én is ültem ott az asztal másik oldalán, csak az a lényeg, hogy a törvényesen megválasztott kormány miként gazdálkodik, miként viselkedik ebben az esetben. Na most, ha a Fidesz minden szabályt betartana, akkor mondjuk nem kapálózna kézzel-lábbal ez ellen a mechanizmus ellen, mint ahogy 25 uniós tagállam, de köztük olyanok is, mint például Románia vagy Bulgária, azt mondják, hogy jöjjenek, nézzék, nincs semmi problémánk ezzel a mechanizmussal. Hogy milyen pénz forog kockán. Visszamenőleg ezt nem fogják alkalmazni, tehát ez nem olyan, mint a Fidesz jogalkotás, hogy visszamenőleg is hat olykor, hanem ami most az asztalon van, egy nagyon konkrét ügy most fekszik a tárgyalóasztalon, 2500 milliárd forintos helyreállítási csomag, ugye, ami még nincs jóváhagyva. Na most itt már befolyásolhatja ez a jogállamisági rendszer, de ahhoz külön eljárásokat kell indítani, és említette Didier Reynders biztost, vannak eljárási iránymutatások, azok már előre elkészültek.
De most a bírósági ítélet fényében azt még összhangba kell hozni, ki kell igazítani, és akkor beindulhatnak olyan eljárások, ami az uniónál szokás, tehát az ítéletben is benne van, hogy a tagállammal többszörösen kell konzultálni. Ugye minden uniós eljárás úgy indul, hogy a kötelezettségszegésen megtanulhattuk, hogy küldenek egy notifikációt, hogy ez a problémánk, tessék rá reagálni. Akkor reagálnak, akkor viszont válasz, és a többi. Nem egy rövid folyamat. Balázs Péter, köszönöm szépen, hogy itt volt nálunk. Köszönöm én is.